Sok mindenben így van, nem csak abban, amit mi csináltunk, hogy árban jóval olcsóbbak voltunk mondjuk az amerikaiaknál. És az indiaiaknál? Az indiaiaknál drágábbak voltunk szükségszerűen, teljesen más költségszinten működtünk, de tudtunk kínálni egy olyan jó árérték arányt, ahol mondjuk közel olyan, meg idővel. Na, ilyen még sose történt velem. Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Nem sokára Fehér Gyulával ebédelek, aki a Ustream alapítója. Itt a belváros szívében, közel a Bazilikához és a Dunához, a Costes Downtown étteremben. Nagyon-nagyon régóta vagyok rád kíváncsi. Láttam veled egy pár interjút, és az egyikben hosszan mesélsz arról, hogy vállalkozói családból származol. A szüleid, a fiatalok talán már nem is ismerik ezt a kifejezést, de egykor maszekoltak. Mit csináltak, mivel foglalkoztak? Egészen pontosan édesanyám lett vállalkozó a rendszerváltás környékén, először nyitott egy fehérnemű boltot, ezt pár év után bezárta, és akkor átnyergelt a kötésre. Nyitott egy kötödét, ami akkoriban egy ilyen viszonylag népszerű ipar volt. Tudom, gyerekkorod óta te is rengeteg vállalkozás gondolatával játszol, sőt, egy párat meg is próbáltál valósítani barátokkal is. Mikbe fogtál bele, és mi volt az, ami úgy tűnt, hogy még akár be is jöhet, és mi volt, ami totál zsákutca volt? Volt, hogy csináltam egy részvénytársaságot, ami persze nem volt az, csak a Kapitaliból megtetszett, hogy ilyenek vannak. Hány éves voltál ekkor? 12-3. Fiatal. Kicsi. Hát akkoriban kezdődött el komolyabban a magángazdaság, ért egy csomó impulzus, a családom is próbált valamit létrehozni ebben, és akkor nekem ez tetszett. Tehát ugye érdekelt az, hogy milyen létrehozni egy céget, annak tulajdonosa lenni, valamilyen üzleti eredményt elérni vele, ez úgy érdekesnek találtam, érdekesebbnek, mint az addigi mintákat. Amit még érdekesnek találtál, amellett, hogy a vállalkozás gondolatával játszottál gyerekként és különböző ilyen ötletekkel, az a Commodore 64. Az én generációm úgy nőtt fel, hogy a fiútestvér egész nap otthon nyomta a Commodore 64-et, az öcsém is. Sokra is vitte, sokkal többre, mint én. Ért hozzá például, pont úgy, mint te. Miért jogásznak mentél? Miért nem informatikusnak? Miért nem akár közgazdásznak, mérnöknek? Olyan szinten nem volt meg bennem a késztetés, hogy elmélyedjek benne, hogy konkrétan informatikusnak menjek, vagy programozó matematikusnak. És a számítógép mellett mindig a történelem érdekelt, meg viszonylag sokat olvastam, és akkor a jogra magyarból és történelemből kellett jónak lenni, és alapvetően ezért lyukadtam ki ott. De jogászként végül sosem dolgoztál, fordítóirodában dolgoztál, és jól tudom-e azt, hogy annak mégiscsak volt a jövőd szempontjából haszna, azon túl, hogy zseppénznek jó volt, mégpedig, ha jól emlékszem, az, hogy neten kerestek munkaerőt, és akkor döbbentél rá magad, hogy neten lehet munkát is találni? Igen, ott eltöltöttem egy jó 3 évet szerintem egyetem mellett. Iszonyatosan jól kerestem, egyébként egy diák munkaerőként óránként 900 forintot kaptam. Pontosan ugyanezt miközben csináltam, a többiek mint te. 200-300 forintért szórólapoztak, meg Mekiben tolták, szóval Ebből éltünk. én nagyon-nagyon szerencsés voltam ezzel a melóval, és ott kezdték el, akik csinálták azt a kis céget, már így a második-harmadik éven volt ott, és nem hiszem bekötötték az ISDN vonalat az irodában, ilyen. Az a betárcsázós, éles hangos, izé? Az eredeti, az eredeti modem, és akkor az ISDN, hát még az is a sima telefonvonalon volt, de ez már gyorsabb, külön vonal, stb. És volt folyamatos internet kapcsolata az irodának, és elkezdett ott a 2 vezetője volt a cégnek, és az egyik srác elkezdett interneten keresztül fordítási melókat felhajtani. És például volt egy ügyfelünk, hongkongi cég,
importált tőlük valaki dolgokat, és akkor csomó kézikönyvüket, egyebet velünk fordítatták. És akkor nagyon megragadta a képzeletemet az, hogy nagyon távoli cégektől, emberektől, akik el nem is találkoztak egyszer se személyesen, munkákat szereznek, elvégzik, nyilván egy dokumentum az eredmény, amit könnyen el lehet juttatni a megrendelőhöz, és utána kifizetik. És ennyi. És így működik az egész, és így teljesen lenyűgözött, hogy ilyen van. És volt egy jó barátom még gimnáziumból, aki ilyen számítógépes grafikával foglalkozott akkoriban, és így elkezdtem vele ötletelni arról, hogy amit ez a cég csinál egy tök kicsi piacon, mert azért magyarra meg magyarról fordítani, az egy nagyon pici piac, hogy ezt lehetne csinálni internetes fejlesztésekre, ami egy többé-kevésbé nyelvfüggetlen piac. Nyilván sokkal több szereplő van rajta, de sokkal több a munka is, és igen jól fizet. És akkor így jött az első cégünk, ami egy betéti társaság volt. Én voltam a beltag, így jött ennek az ötlete. Na most ahelyett, hogy megpróbálnék innen egy nagyot ugrani a Ustreamre, meg akár a jelenre, még egy icipicit hadd maradjak annál, hogy hogyan kezdtél el dolgozni, milyen formában. Játszottál a vállalkozás gondolatával kiskamaszként, dolgoztál nyilván ilyen kényszervállalkozóként, mint mindnyájan a jogi egyetem mellett, de munkavállaló, klasszikus old school munkavállaló sosem voltál. Van ennek jelentősége a későbbi életed szempontjából, és mi a véleményed arról, hogy ma a megkérdezett diákok, egyetemisták, kutatások alapján 6%-ban mondják azt, hogy szívesen lennének vállalkozók? Megnézem mondjuk az én cégemet, abban hát csak a magyar irodában közel 150 ember dolgozott már a végén. Ha minden második ember vállalkozó akarna lenni, akkor nem jönnének ki az arányok. De most egy viccet félretéve, szerintem vállalkozónak lenni időnként jóval nehezebb vagy megterhelőbb tud lenni. És így igazán habitustól, meg élethelyzettől is függ az, hogy mennyire jó ötlet az embernek vállalkoznia. De az egy számjegyű százalékot, az kevésnek érzem, annál azért többre lenne szükség, és ez még csak a szándék, mert ugye szándékozni és ténylegesen megtenni valamit, között azért szokott lenni különbség. Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Amikor a Bridge Budapestet egykor elkezdtétek, akkor az volt az egyik cél, most a leegyszerűsítés kedvéért csak hadd mondjam így, hogy hidat képezzetek korábbi szemléletek és attitűdök és progresszív új módszerek, cégkultúrák között, nyugati és keleti megoldások között. Tehát, hogy egy ilyen időben, térben, kultúrában hídként próbáljatok segíteni olyan embereknek, akik A-ból B-be próbálnak eljutni. Nagyon optimisták voltatok-e akkor, vagy látsz komoly eredményeket a Bridge Budapest működése mögött, és az a 2013-14-es gondolat, amit Pistyúr Vera mondott akkor, és hadd idézzem, az Egyesület álma egy olyan Magyarország, ahol az önbizalom alapja a tudás és a teljesítmény, az szerinted releváns-e ma is? Mint ambíció szerintem mindig releváns. Ember küzdj és bízva bízzál, oké. De hogy 13-14-ben ez a cél megfogalmazódott, milyen évet járt be ez a remény, és ugyanolyan optimisták vagytok-e, vagy optimista vagy-e te, mint akkor? Én azt gondoltam akkor is, hogy ezért érdemes dolgozni, meg erről érdemes beszélni egyre szélesebb körben. Egyébként ez akkor még ugye 3-4 céget jelentett az alapításkor, volt az Árvai Péterék cége, a Prezi, a Balogh Petyáék, az NNG, bocsánat, ők később csatlakoztak, akkor még a Logmein volt az alapításnál, illetve az én cégem, a Ustream. Azért ezekre a cégekre jellemző volt az, hogy picit buborékban éltek. Ezzel alatt azt értem, hogy szinte mindegyik
Magyarországon kívüli piacokról szerezte a megrendelései, a jövedeleme túlnyomó részét, és elsősorban fejlesztésük volt itt Magyarországon. Most ehhez képest, hogyha megnézem, hogy hova juttatták el a veráik a Bridge-et mostanra, akkor azt látom, hogy ott van például ez a vállalható vállalkozás mozgalomban. Most már azt hiszem, talán több mint 1000 cég van. Azért ezeknek a nagyja az magyar KKV, akik itteni piacról élnek. Tehát, hogy szerintem a közösségépítésben nagyon nagy utat járt be, valószínűleg ezeknek a cégeknek a mindset formálásában is, illetve abban, hogy tudjanak egymásról. Úgyhogy szerintem ezt érdemes csinálni. Amúgy meg ez nem egy olyan dolog, ami akár Magyarországon, akár máshol egyik napról a másikra valósulna meg. Tehát ez meló, és valószínűleg még évtizedekig az lesz. Mondott a Vera még egy nagyon érdekeset, hadd idézzem megint Pistyúr Verát. Azt mondta valahol egyszer még az elején a Bridge-nek rólatok, olyan szépen fogalmazott, azért idézném szívesen, hogy szakítottak ezek a cégek, például a tiéd, a tekintélytiszteletre, félelemre appelláló, hagyományos főnök szerepekkel. A hatalom a tekintélyhez való viszony egy alapvetően megkérdőjelezett helyzet az életükben. Szerinted ez a gondolat, ami tudom, hogy igaz rád, személyiségedre is és a működésedre is, iparág specifikus, buborékban kell ehhez, cégbuborékban élni, hogy ez így működjön, vagy ez egy-egy társadalomra is vonatkoztatható, és szerinted mind múlik az, hogy igénye egy közösségnek ez, vagy nem? Az a fajta új működés, amiről a Vera beszél, az elsősorban azt jelenti, hogy azt a fajta munkát, amit ezekben a cégekben el kell végezni, ami történetesen igen magas szintű, igen kreatív munka, és azokat az embereket, akik ezt képesek elvégezni, azokat már nem lehet ugyanolyan munkamódszerekkel, ugyanolyan vezetői módszerekkel vezetni, mint mondjuk régen az ember egy aratást levezényelt, vagy egy szallagmunkát üzemeltetett egy gyárban 60 évvel ezelőtt. Mert itt nem arra van szükség, hogy valaki a monotonitást jól bírva teljesítsen egy ismétlődő munkafolyamatot, hanem arra van szükség, tipikusan leüljön egy számítógép elé, és eszébe jusson valami remek megoldás egy összetett problémára. És történetesen az ember hajlamosabb remek megoldásokat találni akkor, amikor éppen jól van és motivált. Úgyhogy ilyen szempontból, amikor ezeknek a cégeknek az ilyen roppant újszerű, roppant szimpatikus megoldásairól hallunk, amögött azért van egy elég jelentős, jól felfogott önérdek. Az egy más kérdés, hogy azok a vezetők, akik létrehozzák ezeket a cégeket, meg megoldásokat, valószínűleg ők olyan emberek választódnak ki erre a pozícióra, akinek megvan a hajlama arra, hogy másokat emberszámba vegyen, hogy egy alapvetően konstruktív működést tartson fönt, de azért ez nem pusztán az őrült jóságról szól, hanem összekapcsolódnak progresszív elvek az üzleti érdekkel. Ahogy az Amazonnál a nap végén Jeff Bezos eldönt dolgokat, úgy nagyon kicsiben az én cégemnél is a nap végén eldöntöttem dolgokat, és egyébként ez volt a kollégák elvárása velem szemben, hogy legyen egy irány, és az legyen végrehajtva. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Sem. Tortul a nyomor. Nehéz az élet. Most meleg. Ezt most kell megenni. Jól van. Jó étvágyat! Jó étvágyat! Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben.